Zsír, akkor kezdhetjük a Metin bemutatását. Itt vagy? Itt vagyok. Azt mondja, hogy Hungary World, azt hiszem, hogy milyen rák. Jó, várom, azt hittek, hogy a hiba szerver kapcsolatban. Izgalmas pillanatok, megint a profi photoshopos kép, amikor áll a tó szélén egy ninja. Az csak úgy ott van. Ma magamtól indult a karakter. Maradj így, maradj így, maradj így. Ja. Várjál, mert van semmim. Lekérjük a cuccokat. Ja Istenem, Enter. Gyere, kamion itt. Annyira vidlognak. Várjál, aha. Ó, gyere mind. Gyere, basszuk a utolsó 5-re. Várjál, bekapcsolom a manapot itt, mert kell. Ecsi. Gyere, gyere! Csoport. Légy a barátom. Bazd meg, még azt nem akartam elfogadni. Agyping. Így válaszolsz, akkor reggelig ütöl. Szívsz a game-nek, hallod, miért nem lehet megélni? Mi ez? Really? Ezt fogom ütni, és csak... Nem tudom, hogy gyémánt ered. Erezet. Gyémánt erezet. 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 Város védelme. Én nem védek meg senkit, hülye vagy, én félek az összestől. Adjál már békén, tudod. Ja. Nagy raktáros. Várjál már, hogy néz ki a raktár. Gilmorn. Ott egy pillanatom mögötted, és csak... Nagyon csúnya. Hú vagy. Várjál, mert beszorultam a lúk ezért. 2 hours later. Ráköszönök neki, csókolom. Csókolom. Köszönöm szépen. Mennyivel tartozunk? Hallod, figyelj! Adjak jangot, adjak jangot érte. Nem engedi kidobni a földre a jangot. De most, ez most komoly. Most ezt hogy rakjam, hogy ne vegyem fel, hallod? Ne vedd fel, kész. Ja, már nem érek rád, tudod. Szépen legyél, haver. Hát ebbe felnyitem. Zöldike, tud. Várjál, te. Gyere, skriertőjük meg, gyere. Add nekem a kutyát. Gyere. Ha, nem hallgattam. Na, mi van? Írtam. Ugye, szájkosár? De az nem elég, hogy nincs rajta szájkosár, még ide is szarik. Gyere, skillért. Várjál már, gyere már, szedjünk már le erre egy kis gazt. Gyere csak. Én nem tudom, de lapos. Várjál, meg kell nézni a shopot, vegyes shopot. Vegyes, mi a brand? Van benne szélcipő, az rikkatárd. Belépési engedély. Mágius kő, 10 millió. Ez Ja. is korona. Ja, azt már 82 000. Elég? Hogy spóroljak rá, tudod? Bibió. Ez fellér. Várjál. Akkor nincs meg, Várjál, nincsenek meg a ott izé. a bokorra nézd csak meg. Várjál. Á, nincs itt se. De hol vannak? Mi az van? Gyere erre. Ember. Na jó, merre vannak? Vagy. Várj, most már téged se találom. Jövök mögötted. Hát gyerekek, az az igazság, hogy skilleket még mindig nem találtak. Várjál, gyere, gratuláljunk. Várjál, gratulálunk nekik, hogy kivették a skilleket. Várj, össze meg kell kérdezni, miért vettétek ki a skilleket. Várj, Elsa azt mondta, hogy van egy bug. Van egy bug, haver. Van egy bug. Nincs. Kill a dough. Tapsold meg. Hogy ne? Hogy kell? Van izé? Tudtam. Érzel meg közt. De nincs. Nincsenek ottan, haver. Előre nézed itt, és ott van.
Várjál, hol? Ja, tényleg ott van úgy. Hol? Isztén Már én is látom, de legközelebb hol? Köd van, nem látom. Csak a vízig látom. Figyelj, menjünk ott, gyere csak, gyere, figyelj. Gyere utána, várjál, figyeld. Várjál. Ne. Várjál. Figyelj. Ez az. Várjál. Jaj, Istenem. Hagyjál skillt, bejelent. Jó, geci. BM Vari. Várjál. Jó, nem adsz. Várjál. Leszoplak érte, haver? Várjál, hol van a szomorú? Né. Na, adjál már. Várjál. Ne menj oda. Nem megyek. Ja, hogy itt vagy? Mit csináljak? Csak álljak mellett. Ja, várjál. Nem az ide, hiába állok mellette. Kereskedj rá! Geci, kiégek. Hey, skill. Várjál, ember, 7-es vagyok. Nem adja ide. Pay skillt. Állat, darabok, csere gyöngyökre, mindegy milyen. Hát, kutyafasz, kutyalál veladó. Jó picsa. Várjál, figyelj, ráírok. Szara. Csá. Van eladó. Kutyalábod. Kutyalábújad. Csá, van kutyaladó láb. Eladó kutyalábújad. Na mit lehet venni 82 kából, Ricsi? Tudom. Várjál, csinálok egy kis pénzt gyorsan. Na, mi? Natra shell darab. Ok. Figyelj, szerinted mi lehet a natra shell? Csak így... Ó, várjál, hát csak itt talált ki. Itt egy olyan... Az aligátor. Natra shell darab egy... Várj, emelni is tudom mi ez. Szerintem egy farok. Meg van hozzá egy táska, érted? A táska az még darabja. Kis rókadarab, szegény, megcsonkították. De itt hol lehet, hogy megerősítő, ez nem. Geci. Hallod? Azt írja, kérdeztem, hogy van-e kis kutyalábújad, azt írta, van, de a faszát adja. Fogadjam el az ajánlatot? Hát, figyelj. Bácsi. Azt mondja, az admin farkát akarja odaadni, nem a kutyalábat. Really? Really nigga? Really nigga? Én bant adnék neki. Ez egy szerver. Komolyan már mondom, Anna. Gyere már, itt van Pierre. Igaz. Tudom, megnézem. Jaj, némi mocskos te! Na. Hát nem engedj, hogy rákattintsa. Nem csinál semmit se. Nem adja meg magát. Hé, itt van Zara, gyere gyorsan basszuk meg. Várjál már, hadd tegyem ki boltba, hát elviszik. Te azt kérek. Addig megígérem a Zarát, hogy hátra bevágol valahova. Se tud megölni, mert gyenge. Te! Csussák, fiú. A baj, kb. 3 ember van fent. Ha mondja.
Ja igen, és azt még nem is mondtuk, hogy a weboldal olyan, hogy fellépsz a magyar szerver, és minden angol. Ne vegyél semmit. Azt hittem állj angol minden. Jesus Christ, ez nem úgy. Várjál. Figyeld. Ne vegyél semmit, Ricsi. De most miért veszed meg, Ricsi? Várjál. Várd meg a végét. Ja, hogy azt 50 misibe vágtad ki. Nézd, én nem tudom megadni. More, te. Ügyelj magadra. Úra szádat, te. Megyétek? Már. Várj, gyere már, banoltassuk már ki magunkat. Nem tudszik valami? Beszélj már magyarul. Nem írja ki, mit beszél. Valahogy be kell buggoltatni valahova. Én spell, vagy van? Nem, még most sincs. Ja, tényleg, nekem sincs. Nem adta ide a facecream. Te, hallod? De ezt figyeld már, csak 3 skilled van. Neked is? Csak 3-at rak ki ide. Kajak. Dick, nálad még skillek sincsenek benne. Jaj, de... Hé, mi ez, hogy még mindig be vagyunk állítva? NPC nem kéne bántani a másikat. Te csak ne pofázz. Tecska! Tecska! Ne pofázz. Tecska! Rádusítom azt a csúnya bácsit. Várjál, csak most visszamegyek. Én is kapok, írtam. De hát én jövök visszafele. Nem hagyom annyiba a dolgot. Nem tudom, figyelj. Írva a csávónak, én is kapok, mit csinált, nem tudom. Csokolom van téged. Na jó van. Na még egy próbálkozás TGF-re. Írd neki, csak kell FMS plusz 3. Hát akkor befele jelentkezni. Jacian. Várjál, jövök már, itt vagyok már. Adsz gélyem. Eltemetkezni a PC-nek. Itt állják egész nap, tudod itt. Van oktató felvétel? Jó, már hagyjuk ezt a szervert, besült. Nem veszik a poént, nem veszik. Várjál, ebben akkor magam szabadba, azt elkezdem ütögetni. Én is játék. Nem vagyok 15-ös. Hát én azért nem fogok felmenni 15. Annyit nem éred az admin. Na jó van, belekik. Ez volt a lesz, hogy a szerverben mutattak, tudod. És tűnjük el bokorba. Már elvoljunk. Geci a fejed! Várjál. De benne vagy a vidibe. Szóval már részt vettél. Pokémon, bazd meg.
Már egyre rá kell verni valami csússág. Meg kell tapsolni? Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Ennyi. Ricsi. De adj egy csókot, gyere ide. Fúj, menj el. Nem lehet rátizélni. Ha unengedett akarod, inkább kilépek. Ide. Finito!